A szociális ágazat továbbra is kiemelt figyelmet fordít a nevelőszülők toborzására. Ingyenessé tették a nevelőszülői képzést, emellett 500-ról 240 órára rövidült a tanfolyam időtartama. A következő években 2500 nevelőszülő képzését szeretnék lehetővé tenni az országban. Nevelőszülői képzés elérhető Nyíregyházán is, többek között a Szent Lukács görögkatolikus gyermekvédelmi szolgáltató intézményben. Fényes Zsolt igazgató a vendégünk. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Mennyire népszerű a nevelőszülői képzés iránt egyáltalán maga ez a szakma, ez a, nem is tudom, inkább hivatásnak mondanám, azért ez egy nagyon komoly. Hivatásnak mondanám inkább én is. Sajnos nem elég népszerű, bár ez a legoptimálisabb ellátási forma a rászoruló gyermekeknek. Ezért is kezdeményezte a kormány, és hát az intézményünk is támogatja a nevelőszülő hálózatának a bővítését. Tavaly június óta rendelkezünk olyan jogosítvánnyal, mely szerint mi is képezhetünk nevelőszülőket. Itt a megyében különösen nagy szükség van nevelőszülőkre. Hagyományosan Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében a többi megyéhez képest általában több az állami gondozásba került gyermek. Gondolom erre azért itt külön rá kell készülni. Hát igen, ez nagyon nagy probléma. Mondhatnánk, hogy akut probléma. Sajnos nagyon sok az olyan rászoruló gyermek, aki nevelőszülőhöz való kihelyezésre vár. Ezért is gondoltuk azt, hogy egy kampányt indítanánk az intézményünkben, hogy ingyenessé tesszük egy akcióterv keretében a képzést, amelynek az első körében egy 60 órás tanfolyamon kell részt vennie a jelentkezőknek, hogyha minden feltételnek megfelelnek. És természetesen. Milyen feltételeknek kell megfelelni? Hát elsősorban megfelelő környezettel kell rendelkezniük, ahol tudják fogadni a gyermekeket. Ezt egy környezettanulmány keretében a munkatársaink megvizsgálják. Nyilván a személyi feltételeknek is meg kell, hogy feleljenek a jelentkezők. Itt gondolunk egy alapfokú iskolai végzettségre, aztán természetesen egészségügyi alkalmasságra, erről igazolással kell bírnia a jelentkezőknek, amit a körzeti orvostól kérhetnek, illetve hát egy erkölcsi bizonyítványra is szükségünk van, amely a büntetlenségüket fogja nekünk bizonyítani. Azon kívül még a pszichológusaink egy alkalmassági vizsgálatot fognak lefolytatni, és az intézményben lévő tím fogja eldönteni, hogy javasoljuk-e a jelentkezőt nevelőszülőnek vagy sem. Elég nagy terhelésnek vannak kitéve a nevelőszülők. Igen, ez egy nagyon szép, de nagyon nehéz hivatás. Én ezt mondanám, hogy hivatás, hiszen 24 órán keresztül kell gondoskodni másnak a gyerekeiről. Hány gyereket vállalhat egyáltalán egyszerre egy nevelőszülő, vagy csak párok jöhetnek szóba, vagy egyedülálló szülő is lehet? Szerencsésebb az, hogyha nyilván egy családba kerül a gyerek kihelyezésre, nevelésbe véve, vagy akár ideiglenes hatállyal is elhelyezve, de nem kizárólag az sem, hogyha valaki élettársi kapcsolatban él, vagy akár egyedül alkalmas erre a tevékenységre. Tehát a válaszom az, hogy nem csak családosok, de nyilván mi ezt szeretnénk, hogyha egy család mintába kerülnének a gyerekek, és azt tapasztalnák, így lennének beszocializálva a társadalomba. Elsődleges célunk azonban az, hogy addig, amíg a vérszerinti szülők, ahonnan kiemelik a gyerekeket, megerősödnek, vagy túlesnek ezen a krízis helyzeten, addig gondoskodunk a gyerekeikről. Ha már hazamehetnek, akkor nyilván a gyámhivatali döntésnek megfelelően, akkor hazagondozásra kerülnek. Sajnos ez azért nem a legáltalánosabb, de hát azért azt is elmondhatjuk, hogy vannak ilyen esetek. Mit tartalmaz maga a képzés? Mi az, amire felkészítik? Az első 60 óra, az gyakorlatilag két részből áll. Van egy 28 órás döntés előkészítő rész, ahol egy ilyen csoportmunkában pszichológusok és pedagógusok vizsgálják, készítik fel a jelentkezőket erre nagyon nehéz munkára. Én azt szoktam mondani röviden, hogy sok terápiában részesítjük a jelentkezőket, mert hát azért valljuk be, hogy kevesen tudnak arról, hogy milyen munkát kell végezni a nevelőszülőknek. Sokkal nehezebb, mint szülőnek lenni. Eleve a kliens anyag, és szülőnek sem egyszerű, igen, ezt tapasztaljuk szerintem, akik nevelünk gyerekeket,
bár szerintem az egyik legszebb dolog a világon, és arra kell felkészítenünk őket, hogy olyan gyerekekkel fogunk találkozni, akik az életük folyamán eddig már nagyon sok rosszban volt részük, nélkülözésben olykor, betegségekkel kerülhetnek hozzánk. Nagyisten traumatizálta. Hát az szinte minden esetben, és erre kell felkészítenünk őket, hogy ezt megfelelően tudják majd kezelni és segíteni a gyerekeket visszatéríteni. Hány nevelőszülő képzésére készülnek? Hát mi minél többet szeretnénk, de azért hát vannak időkeretek. Egy csoportban egyszerre 15 fő indulhat, és ez 7-7 időtartamot jelent. Tehát addig, amíg ebből mondjuk optimális esetben a fele szokott nevelőszülő lenni, mert hogy mi például úgy szeretnénk, és ez a kérésünk, hogy a férjek is jöjjenek el, vagy feleségek, mert van olyan is, hogy az apuka lesz nevelőszülő, bár ez a ritkább. És az első rész, a döntés előkészítő részben mindkettőjüket felkészítik a szakembereink arra, hogy mire számíthatnak egy kihelyezés kapcsán. Hogy találkozniuk kell lesz a vér szerinti szülőkkel, velük milyen kapcsolatot ápoljanak, hogyan kell fogadni a gyereket, hogyan kell velük viselkedni, kik fogják a munkájukat segíteni. És gyakorlatilag arra készítjük fel őket, hogy ők erre egyáltalán befogadóak lesznek-e. Mert hogy azért a társadalomban azt figyeljük meg, hogy azokat a szülőket, akiktől elkerülnek a gyerekek, vagy ne adj Isten, ott hagyják a gyerekeiket, akkor egy ilyen stigmát ragasztanak rájuk a társadalom többsége, és hát bizony a leendő nevelőszülőknél is ez gyakori probléma, és ugye meg kell világítanunk nekük, hogy bizony nagyon sokszor nem is biztos, hogy tehetnek erről azok a vér szerinti szülők, hogy kiemelésre kerülnek tőlük a gyerekeik. Én azt kívánom, hogy minél több jelentkezőjük legyen, és minél többen feleljenek meg ezen a nagyon-nagyon nehéz pályán. Köszönöm szépen, hogy befáradt a stúdióba. Köszönöm szépen a lehetőséget.